Nézzük Gabát és Gerit a Fekete Egyesen. Ez talán rosszabb, mint a 27-es, mert tele van jéggel, és elég magas a hó is. Ó, kicsit lassan, de jönnek ezek a fiúk simán. Nagyon jó, a kereszteződésnél találkozunk. Itt már lejtősebb, lankásabb. És Gaba már lent van. Most Geri tűnik mindjárt el. Ó, annak a lánynak nehezebben megy, mint a kisfiaimnak. És Geri is lent van már is. Nagyon jó, mindjárt odaér Gabához. Most tűnt el. És kibukkant, és megvan a prücsök is.